A Názva-falvi zsidó fatemplom különleges helyet foglal el Erdély és Magyarország vallási és kulturális örökségében. Ez volt Erdély legrégebbi zsidó temploma és egyben az egyetlen fatemplom, amely a zsidó közösség épített a történelmi Magyarország területén. A templom 1785 körül épült Náznán falván, egy kis faluban Marosvásárhely közelében. A közösséget Mózes Izsák Frank alapította, aki Gyulafehérvárról telepedett át ide. Akkoriban a zsidók nem lakhattak Marosvásárhelyen, ezért a környező falvakon, például Náznán falván és Nyárád-Szerredában hoztak létre közösségeket és építettek imaházakat. A templom teljesen fából készült, és lengyel mintára építették, mivel a zsidó fatemplomok Lengyelországban voltak elterjedtek. A belső tér gyönyörűen díszített volt, a falakat héber feliratok, virág és állatmotívumok, valamint a zodiákus jegyek képei díszítették. A mennyezeten tamuldi idézetek, madarak, szarvasok és más jelképek jelentek meg, amely mind a hit és a teremtett világ szépségét fejezték ki. A templomról dr. Lőwy Ferenc írt először részletesen 1911-ben a Magyar Zsidó Almanakban. Ő nevezte a Náznafalvi fatemplomot Erdély legrégebbi zsidó templomának. A 20. század elejére azonban a zsidó közösség fokozatosan elnéptelenedett. 1924-re már nem élt ott egyetlen zsidó család sem, és a templom pusztulásnak indult. A helyiek vallási türelemmel viszonyultak a zsidó közösséghez, ami azt is mutat, hogy a templomban latin nyelvű hálaadó feliratokat is elhelyeztek. Ezek közül az egyik Baracsi Borbálának mondott köszönetet, aki a templom telkét adományozta, egy másik pedig II. József császárért adott hálát, ami a kor szellemiségét tükrözi. A templom végül teljesen elpusztult, helyét felszámolták, és mára semmi sem maradt belőle. Szerencsére Balázs György művész 1941-ben néhány festett faelemet megmentett a pusztulástól, és a Budapesti Zsidó Múzeumba vitte őket, ahol ma is megtekinthetőek. A Názafalvi zsidó fatemplom mára már csak emlék, de különleges példája annak, hogyan tudta egy kis közösség a hitét, a művészetét és kultúráját megőrizni egy ideiglenes, mégis maradandó formában. Bár az épület fizikailag eltűnt, szellemi és művészeti öröksége tovább él, és ma is tanúskodik az egykori erdélyi zsidó közösségek gazdag múltjáról. Ajánlás: dr. Szarka Lajos munkája. Hévízen kutatta föl az egykoron ott működő zsinagógát. Tanai nagyon érdekesek, és nagyon ajánlom meghallgatni őket, vagy csak elolvasni, hogy miket vitt végbe ez az ember, mert nagyon-nagyon-nagyon-nagyon érdekes, de tényleg. Nézzétek meg!